Növénylexikon. A Dieffenbachia a trópusi klímát kedveli a legjobban, ezért szobanövény verzióját az év nagy részében zárt térben kell tartani. Vigyázat, 5 Celsius fok alatti hőmérsékleten akár el is pusztulhat. A Dieffenbachia leginkább a source-fényt kedveli, az ablakon beáradó napfény általában tökéletes a számára. A Dieffenbachia a viszonylag nyírkos talajt kedveli, és nem árt rendszeresen tápoldatozni sem. A levelei időről időre összepöndörödnek, majd lehullanak, hogy helyet adjanak az új leveleknek. Egy kifejlett Dieffenbachia csak heti 2 öntözést igényel, télen még kevesebbet kell öntözni. A Dieffenbachia mérgező növény, ezért figyelni kell arra, hogy ne kerüljön gyerekek szájába. Felnőttekre is veszélyes, a váladékától annyira megdagadhat a nyelv és a száj, hogy néhány napig az ember képtelen beszélni. Angol nyelvben használatos beceneveit, anyós növény, néma nádpálma éppen ezen tulajdonsága miatt kapta.